Grand Prix Insights is presented by Allianz. Bármennyire is egyszerűnek tűnik, de ez egy biztonsági eszköz. Ez a Hans-nek nevezett felszerelés a fejet és a nyakat védi meg egy baleset során. 9 évvel ezelőtt vezették be ennek a használatát az F1-ben, amely a személyautókban lévő légzsákokhoz hasonló feladatot lát el. Kezdetben túl nagy méretű volt ahhoz, hogy az együléses kategóriában használni lehessen. A Mercedes-Benz segítségével 1997-ben végül egy sokkal komfortosabb kivitelt fejlesztettek ki, és 2003-tól kezdve kötelező a használata az F1-ben. A válhoz illeszkedő és minden pilótának egyideleg elkészített, szénszálas anyagból gyártott eszköz rendkívül könnyű, mindössze 200 grammot képvisel. A karbonszerkezethez tartozik 2 rögzítőpánt is, amelyeket a bukósisakhoz kell rögzíteni. Egy esetleges baleset során a Hans viselésének köszönhetően jelentős mértékben csökken a nyaki sérülések esélye. Könnyen megfigyelhető, hogyan fejti ki hatását a Hans. Viselése során a Formula 1-ben használatos, széles biztonsági övek alatt helyezkedik el. Egy baleset bekövetkezése esetén a pilóta feje előrelendül, és a sisakhoz csatolt pántok megakadályozzák, hogy az túlságosan nagy mértékben történjen meg, sérülést okozva azzal a nyakizmoknak, vagy akár a gerincosztopnak. Itt látható az emberi nyak, ahol az atlaszcsont tartja az egész fejet. A nyaki gerincosztop inszalagjai felelősek azért, hogy megfelelő stabilitást nyújtsanak. Egy hirtelen bekövetkező ütközés során a fenti csigolyák akár 5 cm-rel is elmozdulhatnak. A fej- és nyakvédelmi rendszer tehát csökkenti a csigolyák elmozdulását és megelőzi a nyak jelentős mértékű sérülését. Nagysebességű ütközésnél a nyak egy gyufaszámhoz hasonló módon könnyedén eltörhet, de a Hansszel ez nem történhet meg. Az eszköz akár 1-2 tonnának megfelelő terhelést is elvisel, éppen ezért a Formula 1 mellett az autósport más szériáiban is elfogadott annak használata. Tudta azt, hogy 7 másodpercenként történik olyan baleset a világban, ahol a légzsáknak köszönhetően nem történik tragédia? A Hans tulajdonképpen az F1 légzsákja. Hozzávetőlegesen 46%-kal csökkenti a nyak mozgását, míg a nyakra ható terheléseket pedig 86%-kal. Ez rendkívül jelentős, és talán ez az egyetlen olyan biztonsági eszköz jelenleg, amely drasztikus mértékben képes csökkenteni a pilóta sérülésének mértékét.